18 órától Passiós Isten tiszteletben ide a templomban. Holnap nagy szombaton szintén 18 órától kezdődik a bűnbánat Isten tisztelet. Húsvét első napján vasárnap hajnalban 5 órától feltámadási Isten tiszteletet tartunk itt a templomban. Szeretettel hívunk és várunk mindenkit hajnal 5 órakor. 10 órától első nap és másodnap is úrvacsorás Isten tiszteletet tartunk. Ami hogy álljon és erősítse bennünket, hogy túllássunk a napfényekben és a keresztényen. Hogy legyen húsvétünk, feltámadásunk, áldott találkozásunk vele. Befejezésül 494. énekünket énekeljük. A 494. énekünknek mind a 4 versét. A 494. énekünk első verse így kezdődik. Ó Krisztus, láttam szenvedésed, s borzongásom véget nem ért. A 494. ének mind a 4 versét. Amen.
Amen.